Forgott a nyár fovatta. Nem volt kitáblázva az égető, aztán feltűnt a műút végén a csavart kéményű plétető. És tudtam, hogy az az. Valaki mobilozott az udvaron, a kapu tárva nyitva állt, köszöntem. Gondoltam, úgy hagyom. Megállított egy férfi, kérdeztem, hogy jutok az irodába. Szóval maga jött egyre, akkor a maga nagymamája. Éppen időben, mondta, már be van kezelve a néni. Nem mertem rákérdezni, hogy ez pontosan hogy is érti. De még igazolnom kellett, hogy a magyar állampolgára se az elhunyt, így módon jogosult a hamvasztásra. A papírokat az asztalra tettem, egy nő meg a gépen babrált. Az útlevél a fűzésnél pont középen kinyílt a levegőtlen szobában, mint egy ablak. Pecséttel tanúsítva, hogy birtokosa a világ minden országába utazhat. A világ minden országának csarnokában egy szürke, zúgó monitor előtt álltam, és figyeltem a nagyanyám útra felöltött arcát, ahogy a sínen lehunyt szemmel haladt át. És még hasonlított magára, csak hegyesebb volt az orra, már sokkal jobban hasonlított az összes földi halottra. Májfoltos sárga tokká változott puszta testé. Ez hamis világtimnüce belől menté. És amikor becsúsztatták, hirtelen elnéztem máshová, és odutta vala neki paradicsomot házolá. És széket toltak alám, üljön le, ha kivárja. De menni kellett a gyerekért az iskolába. Nyomogatták a gombokat, zúgni kezdett az áram. 1:46 volt. Nem hiszek az örvénylőtest feltámadásában. Nyár turbinája, száraz esőt hadart az égbolt, hunyorogtam, odakint meleg szél volt. Karcos felhőt kavart, vitte, besodort a középre, nem őt sirattam. Nem beszéltünk már vagy 5 éve. Nem azt az arcot, kezet, nem a sápadt gyerekkort, hanem a testet, a testet, a testet. Hogy csak ez volt. Hogy ennyi az egész. Leváló bőr, lila körmök, hogy ennyi. Hogy üres test vagyok, és hogy nem bírlak nem szeretni. Hogy a világ minden országa egyetlen test maga. Hogy még sincs otthona, hogy másban soha se ér a test haza. Autók dudáltak, és jött egy biciklis. Kikerült. A por a bőrön át lassan a szikkadt szívre ült. 2 óra múlhatott, mikor tudtam. Még mindig égett. Mentem val az ósam mögött, hogy megtaláljam a hévet.